Nagyon fontos dolog, hogy a szerelék megfelelő legyen fölhelyezve, illetve megfelelően tartsa a távcsövet a fegyverem. Erre a legjobb módszer, hogyha egy szakember szereli föl a távcsövet, de sokszor fordul az elő, illetve sokszor találkozunk azzal, hogy valaki saját magának szeretné ezt felszerelni. Nem zárható ki az, hogy valaki föl tudja magának megfelelőképpen szerelni a távcsövet, viszont vannak olyan szituációk, vannak olyan fegyverek, olyan fegyvertípusok, ahol elengedhetetlen az, hogy szakember szerelje föl a megfelelő távcsövet a megfelelő szerelékkel. Ha rosszul van felszerelve a távcső, akkor ugye a legfontosabb és legszembetűnőbb hiba, hogy mondjuk lövéskor mozog a távcső a szerelékben. Ez adódhat abból, hogy nem megfelelő nyomatékkal vannak lehúzva a csavarok, vagy nem megfelelő a távcsőnek az illesztése a szerelékben. A másik hiba lehetőség funkcionálisan már sokkal nehezebben észrevehető. Ez esetben megfelelő nyomatékkal, vagy esetleg túl nagy nyomatékkal vannak lehúzva a csavarok. Ebben az esetben ugye sérülhet a távcső, vagy a távcső és a szerelék is sérülhet az összeállításkor. Ugye a lövést megfelelőképpen le tudjuk adni, pontos is lesz a fegyver, de amikor esetleg távcsövet váltunk, mert mondjuk nem megfelelő a távcső számunkra, akkor vesszük észre, hogy hú, a távcső tubusa szét van nyomva, a szerelék csavarok meg vannak nyúlva, a szerelék torzult, tehát nem tudjuk értékesíteni mondjuk az általunk elképzelt áron a távcsövet. Szembeötlő hiba ilyenkor, hogy ha látjuk azt, hogy torzultak a szerelék elemek, tehát például a gyűrűk valamilyen mértékben nem kör alakúak, ha látjuk azt, hogy az alsó gyűrűfél benyomódik mondjuk a távcső tubusába, látjuk, hogy élesen szinte behatol a távcső tubus alumíniumba vagy acélba, ez mindenképpen intőjel lehet. De találkoztunk már olyannal is, hogy mondjuk a szerelékcsavarok az első és a hátsó szerelékgyűrűn mások voltak, mondjuk volt 3 darab ilyen, meg 3 darab amolyan csavar benne. Illetve az, hogy a csavarok el vannak nyalva, tehát túlhúzzák őket, vagy annyiszor szerelik föl őket, hogy már tényleg a csavarok nem bírják. Illetve vannak tipikusan rossz minőségű csavarok is, ahol mondjuk egy nagyobb kalibernél, egy komolyabb nyomatékkal lehúzva a csavarokat, megnyúlnak a csavarok. Ez esetben azt okozhatja, hogy tulajdonképpen fellazul a szerelék, és nem lesz szintén egy pontatlanságot produkál majd a puska. Tehát összességében azt tudom mondani, hogy amikor a fegyver állapotát már elfogadtuk, a távcső állapotát és a szerelék állapotát nagyjából kiszűrtük és elfogadtuk, ebben az esetben lőtéren tudjuk igazából eldönteni azt, hogy a fegyverünk elég pontos-e, a távcsövünk megfelelő állapotban van, illetve a szerelékünk jól tartja a távcsövet a fegyveren.